elkészítettem az előlap mintáját, a tojás szépen rá is fér, és hát nem ez lesz most a legelegánsabb dolog, mert most egy ceruza van, de valamiért a jelölő ceruzám az nem akart rajta fogni, úgyhogy én most ceruzával fogom körbe rajzolni. Varrás ráhagyással együtt. A ceruza rajzom alapján fogom kivágni. Nyilván ezt nem a varrógépen kell csinálni, csak így egyszerűbb. Nem kell megint áthelyeznem a kamerát. Elég hozzá egy nagyon vékony bélés. Van nekem ilyen kis maradék vékony bélésem. És egy egyszerű fehér vászon hátlapnak, abból is van. De természetesen színes is lehet. Ha van sok felesleges, szép színes mintás anyagod, akkor azt is lehet a belső részbe varni. Először én egy picit körbe varrom, a varrás szélesség ugye 7 mm, én most azon belül maradok, tehát majdnem a vonalon körbe fogom vágni. Azért varrom körbe, hogy nem ásszanak el a rétegek egymás mellett, lehet vasalható fliszt is használni, ragasztósprét és bármit. Ez egy kis picike darab, én most nem bonyolítom. Összevartam a 3 réteget, és most körbevágom a rajzom alapján a tojást. Így. Ez lesz az előlapja, és a hátoldala az most ebben az esetben most narancsárga lesz, most azt választottam ki. A narancsárga anyagomból kiszabok 2 teljesen egyforma tojást. Ez lesz a következő lépés. Ezt így körberajzolom, szintén nem a varrógépen, így varrás ráhagyással együtt, és kiszabok. Utána félbehajtom a sablont, és tulajdonképpen elég nekem csak a belső, úgyhogy nem árt, hogyha van egy másik sablon is, ami csak a belső, és a bélésből csak a kisebbet fogok kiszabni, de úgyis lehet, az előbb úgy készítettem el, hogy kiszabtam a bélésanyagból a tojást, és utána levágtam a bélésnek a szélét. Erre azért van szükség, itt sem ártott volna, mondjuk nagyon vékony a bélés, hogy ne legyen feleslegesen vastag a belső része a tojásnak. És itt ennél a darabnál ilyen szegőpánttal tüntettem el a varrást, ami nagyon jól mutat, de olyan, mintha egy kédert beleraktam, mintha lenne benne itt végig egy merevítés. Hát van, akinek ezt tetszik, én most itt azért feleslegesnek éreztem, és ez sokkal, ez már sokkal kis puhább lett, viszont ide nem tettem szegőpántot, hanem csak cikcakkal vartam el. Elegánsabb a szegőpánt van benne, de ahhoz viszont el kell követnünk mindent, hogy a lehető legvékonyabbra vékonyítsuk el a szélét, illetve hogyha még csak cikcakkal varrod el, mint ahogy ebben van, akkor is jó, hogyha jó kis vékonyra el van vékonyítva. Ehhez nem kell feleslegesen a bélést is olyan akkorára kiszabni. Jó, akkor most kiszabom a 2 tojásformát, a 2 fél bélést, és utána jövök vissza a következő lépéssel. Kiszabtam a 2 fél tojásomat, kicsit kisebbre vettem ezt a nagyon vékony bélést, belehajtogatom, fordítva, így. És most ezeknek a szélét is összevarrom, úgy, ahogy a külső résznél az előbb mutattam.
Most elkészítettem a két felét, a hátsó felét a tojásnak. Ez így néz ki itt is. És most egy szép narancsárga cipzát választottam hozzá. Mindjárt megtalálok. Vagy nem. Igen, ezt a narancsárga cipzát választottam hozzá. Ez egy bontható spirál cipzár, vagy méteres cipzár. Ha nincsen, akkor egy 15 cm-es cipzárt érdemes választani. Megvontom a végét, mutatom a feltevését. Nem kimenni majd a képből. Felteszem az egyik oldalra a húzókát. Akasztom a másik oldalt is. Így. És ennyi. Rajta is van. Úgyhogy hát egy picit feldélett, de nem baj, ez majd az első kinyitás után eltűnik ez a kis hasa. És most ezt ide bevarrom. Úgy varrom be, hogy a cipzát pont takarja majd a két illesztés, de ehhez most kicserélem a talpat a cipzzel való talpra, és a cérnát is kicserélem, mert kívülről látszódni fog a narancsárga. Összeillesztettem a tojásnak az alsó és a felső részét, összetűztem klipszekkel, ezzel a legegyszerűbb, mert picit vastag. Ha jól elvékonyítottad a szélét, akkor a széle az most nem lesz vastag. Beállítottam 7 mm-re megint a talpszélességet, és most összevarrom tulajdonképpen a két részt. Körbevartam, a cipzát lehúzva hagytam, és ha most kifordítom, akkor már megkapom a nagyon szép tojásformájú kis totyókámat. Ezzel még nincsen szépen eldolgozva a belső része. Erről már az előbb beszéltem. Így néz ki most az új tojás. Ennek az alsó része lett a csíkosabb, és feljebb került a cikcakos rész. Akkor van készen, hogyha ezt a belső részt valamennyire eldolgoztuk. Én erre mondtam az előbb, hogy minimum úgy érdemes eldolgozni, hogy sűrű cikcakkal. Picit még itt levágom a felesleget. Mert ezt tudjuk, hogy nem ez a legszebb megoldás, de az azért a minimum. És a legszebb megoldás az, hogyha szépen szegőpánttal beszeged. Illetve van még egy megoldás, amivel gyakran lehet találkozni az interneten, hogyha hasonló kis formájú kis tatyókát szeretnél készíteni, amit azért nem választottam, mert szerintem nem szép ebben az esetben. Most nem tudom szépen visszafordítani, de itt a szélén, hát ha nem is 7 mm, de mondjuk egy 5 mm-re egy körbe varhatnék egy peremet, amivel tulajdonképpen ezt a eldolgozatlan részt így összefogom, vagy befogom. De itt a színes anyagok miatt, meg a cikcak minta miatt nem találtam ezt jó megoldásnak, úgyhogy meg sem próbáltam. Jó, én most itt sűrű cikcakkal összefogom, és utána még lehet szegőpántozni is.
tudatosabban kell a cipőrnál. Szerintem már körbeértem. Jó, hát a kiálló cérnadarabokat azt mindenképpen le kell belőle vagdosni. Én most úgy gondolom, hogy ez így készen van. Nem fogom külön szegőpántozni is. Nem csak kulcstartónak lehet, vagy pénztárcának lehet használni, hanem lehet beletenni esetleg apró ajándékot vagy csokit. Én el tudom képzelni, hogy ilyen kis szütyőkéket adni a locsolóknak, már ha vannak ma még locsolók, hogy ajándékba a nagyszülők az unokáknak. Nálunk is mindig adtak pénzt a gyerekeknek, úgyhogy ezért egy ilyenbe beletéve mégiscsak szebben néz ki, mint egy borítékban. Kap még egy kis figyegőt is. Így néz ki a kész pénztárca. Remélem tetszett ez az ötlet, és jó munkát kívánok hozzá!